A szalonnához hasonlóan a benzint és a dízelolajat is jegyre adták a háború eleje óta. De 1942-ben tovább súlyosbodott a hiány. Az üzemanyag elsősorban a hadseregnek ment, ezért akinek nem szorosan a munkájához kellett az autó, az már nem kapott benzin. A gazdák kicsi benzinadagokat kaptak, főleg a traktorokhoz, de a többi mezőgazdasági géphez mást kellett keresni. A fiúk egy igen különös szerkezetből merítenek ötletet. Mit akarsz tönkretenni? Csak nézd meg jól. Massey Harris. Massey Harris traktor. És még? Biztos át van alakítva valami más üzemanyagra. Méghozzá szilárd üzemanyagra, fára és szélre. Az észak-afrikai harcok következtében megszakadt a kőolajbehozatal, de rendelkezésre állt egy hazai alternatív tüzelőanyag, a szén. Szilárd tüzelőanyag van benne, de nem az adja az energiát. Az csak a gázt adja, ami elégetve energiaforrás. Vagyis a fűtőértéket adó szenet és fát gázzá alakítja, és azt a gázt kellene befogni. Ez a szűrőblokk. Nagyjából értjük, hogy működik. Szerezz egy járművet és átalakítjuk. Megpróbálhatom. Törd a fejed, hogy mit tudnál kihozni belőle. Én addig megpróbálok szeret szerezni, ami majd meghajtja. Jól van. Benzin híján a gázüzemű motorok egyre népszerűbbek lettek a 40-es években. A városokban gázvezetékről lehetett elérni, és a futóműre szerelt tartályban szállították. A vidéki területek egy része viszont nem volt a hálózatra kötve. Itt saját széngázt kellett előállítani. Colin Richard természetvédelmi felügyelő egy 30-as évekbeli mentőautót hoz Peternek. Ha sikerül átalakítani a motort, a farmon nagy hasznát vehetnék a járműnek. Colin hozza az új kocsit, ami jelenleg benzinnel megy, de megpróbáljuk átalakítani gázüzeművé. Ez volna az. Ha meg tudják oldani, a mentőautó 30 mérföldet tud majd menni egy töltésnyi szénnel. Csináltál már ilyet? Nem. Elméletben tudom, de nem valami egyszerű. Próbáljuk meg, hát ha meg tudjuk csinálni. Először az égésteret készítik el. Colin egy régi vastag falú fémtartályt használ, ami eléggé hőálló. Ez az. Tehát van egy motorunk, ami jelenleg benzinnel működik. És át kell alakítani, hogy a szénből származó gáz hajtsa. Az elejére szeretnénk tenni egy tartályt, amibe beletöltjük a szenet. A szén meggyullad, és az fogja adni a gázt. A szénből. Ezt a gázt aztán összegyűjtjük, és átvezetjük egy másik tartályba. Itt kiszűrjük belőle az összes szennyeződést, ami a füstben van. A motort végül is jó, tiszta gáz fogja táplálni. A szénégésekor az energiának csupán 40%-a válik hővé. A másik 60% széngázként megszökik. A motort ez fogja hajtani. Colin ezután a tartályt készíti el, méghozzá egy formára kalapált régi kazánból. Ez a kohó tetején kap helyet, ebben lesz a szén. Azért csináljuk kupola formára, mert ahogy a jármű mozog, a szén is rázkódik, és a tartály alakja miatt a szén lerázódik a tűzbe. Forró. Megyek, még egyszer megmártom. A háború alatt évi 200 millió tonna szénre volt szükség az ország működéséhez és a hadipari gyárak energiaellátásához. Alex egy Forest of Dean bánya tulajdonosát, Robin Morgant kereste fel. Milyen mélyre megyünk? Nagyjából 6 méter lesz majd felettünk, függőlegesen.
Nagy-Britanniában szén volt elég. A kérdés csak az, hogy ki hozza fel. A háború előtt a brit bányászat javarészt fizikai munkán alapult. A széntermelés nem egész 10%-a volt gépesített. Ezt a bányát a háború alatt nyitották meg? Egyes részein már 200 éve is bányáztak. De ezen a részen is folyt a termelés a II. Világháború alatt. Igen. Csak hogy a hivatásos bányászok a fronton harcoltak, és félő volt, hogy a háborúhoz oly nélkülözhetetlen szén ki fog fogyni. És most hol járunk? Mindjárt ott vagyunk. Hallom, hogy dolgoznak. A kormány önkéntes bányászokat várt, de olyan sok rosszat hallottak a körülményekről, hogy kevesen jelentkeztek. Ezért 1943-ban Ernest Bevin munkaügyi miniszter egyszerűen átcsoportosította a fiatal katonákat. Az összes behívott katona 10%-át a bányákba küldték. Ők voltak a Bevin fiúk. Eléggé szűkös. Bizony az. Meglepő, mennyire alkalmazkodik az ember, ha ilyen helyen dolgozik. Amikor sok-sok évvel ezelőtt először jöttem le a mélybe, féltem fölnézni a szénfrontra. Úgy éreztem, én ugyan be nem megyek oda, de aztán megszoktam. Nem olyan veszélyes, mint ami ennek látszik. Azt el tudom képzelni. Átkozottul féltem, rettegtem. Mit gondol, felmenjünk? Persze, feltétlenül megmutatom, de azért minden esetre készüljön föl. Rick Stewart bányászati szakértő segít Alexnek a fejtésben. Ő nagyon oda van a bányáért. Én nem annyira. Jó tágas. Na ne. Tehát ez a szénfal. Igen, ez a fekete szén. Az a dolgunk, hogy fejtsük ki. És mi a stratégia? Kézzel szedjük ki? Nem. Fejtőkalapáccsal csak egy kis lyukat bontunk a felületen, aztán használjuk a légfúrógépet. Mász beljebb egy kicsit, és bonts egy lyukat pár centi mélyen. A falba fúrt lyukat megtöltik gelignittel, ami szétrobbantja a falat. Bevágtam a kezem a ducba, ahogy a lyukat kalapálom. Meg kell hagyni, extrém körülmények vannak itt lent. Szerintem már jó lesz. Nem rossz. Egy újonctól legalábbis. Most pedig... Vegyük a fúrót? Elég komoly fúrószár. Benne van. Ha rákapcsoljuk a levegőt, akkor fúrhatunk is. Robin, csinálsz levegőt? Már is. Igazi szörnyeteg. Nem semmi szerszám. Beillesztem, és 10-15 másodperc alatt 60 centi mély furatom van. Majdnem 22 000 Bevin fiút soroztak be, akik rettegve fogadták a hírt. 1943 vége felé mindenki bevonult a seregbe, a légierőhöz, a tengerészethez. 43 decembere után az összes fiú 10%-át a bányákba küldték. Gyakorlatilag véletlenszerűen dőlt el, hogy kit. A bányába irányítottak 40%-a felmentést kért, de kérésük süket fülekre talált. 500 férfi ellen indult eljárás, akik megtagadták a munkát, de nagy árat fizettek az engedetlenségért. Sokan voltak, akik inkább a börtönt választották a bánya helyett. Miféle választás ez? Na már most kifúrtuk a lyukat, a következő az, hogy betöltjük. Azt robbantjuk? Igen, elektromos detonátorral. A robbanó töltetet a lyukba helyezzük, és ha bent van, akkor lezárjuk tömedékkel. A tömedék egy agyagdarab, ami a töltetet bent tartja a lyukban, és a robbanást a szénfrontra irányítja. Bekötöm a gyújtózsinort. Ha mindent elrendeztünk, ellenőriztük az áramkört, akkor begyújtjuk a töltetet. A kovács műhelyben eközben Peter és Corin elkészítette a szénégető kohót.
Ez széngázt fog termelni, amivel meghajtják a régi mentőautót. A következő fázis a gázfűtő legyártása. Ez egy hosszú cső, amely a gázt szállítja a kohó és a szűrő között. Ezt a csövet hajtjuk meg? Csak meg kell töltenünk homokkal. Igen, mert belül lyukas. Ha felmelegítjük, meglágyul, és ha meghajlítjuk, összenyomódik. Pedig azt szeretnénk, ha a gáz egyenletesen folyna át a vezetéken. Meg kell töltenünk valamivel, ami hajlítható, de bírja a hőt. Az pedig a száraz homok. A homok alkalmazása hagyományos technika, amit több száz éve alkalmaznak. Ez a sablon, amit a cső hajlításához készítettünk. Ez adja a lendületes ívet a kohó tetejétől le a filter felé. A csövet 800 Celsius fokra kell hevíteni, hogy hajlítható legyen. Jó lesz az, csak tovább, tovább. Még. Jó. Nézzük. Jó lett? Igen. A csövet görbére formázzák, hogy növeljék a távolságot, amit a gáznak meg kell tennie. Ahogy a gáz áthalad a csövön, lehűl, besűrűsödik és gyúlékonyabb lesz. Jó. Kész? Igen. Remek lett. Csak hajtsuk vissza. Ó, ki látott már ilyen szabályos út? De nehézre csináltuk. Peter és Colin végre összeállíthatja a szénüzemű szerkezetet. Ez is nagyon jellemző volt a korszakra. A kovácsok, a mérnökök mind elmentek a háborúba, és a parasztokra maradt, hogy tervezzenek és improvizáljanak. Minden anyagot felhasználtak, amit a farmon találtak. Láttuk, hogy milyen problémákba ütköztünk, és mennyi energiát emésztett fel ez a munka. Pontosan így történhetett a 40-es években is. Colin összeheggeszti az alkatrészeket, és Peternek is van még dolga, mielőtt kipróbálja a motort. Fel kell tölteni a szűrőt. Ez fogja megkötni a részecskéket, a kormot. A filter mindent kiszűr, hogy csak a gáz maradjon. Hangafűvel töltöm meg. A levelek és a virágok felszívó képessége nagyon jó, és a részecskék nagy felülethez tudnak tapadni. Nem akarom nagyon összenyomni. Ne is, csak levegősen. A fedőt? Maratoni meló volt, 3 nap. Meg is látszik rajtad. Itt a szened. Alig ismerlek meg. Nyakig mocskos vagy, mint mindig. Nagyon komoly. Colin víziója hamarosan életre kell. A szén betöltve, a kohó begyújtva, indul a gáztermelés. Ruth is megjön a mentőkocsi próbavezetésére. Azért majd elmagyarázod? Beszálltam. Alul van az indítógomb. Add rá a gyújtást. Majdnem. Rosszul kötötted össze. A nagyapám teherautósofőr volt a háborúban, biztos ő is járt így. Érdekes, hogy mennyi nő vezetett a háború alatt. A fiatal nőket volt a legkönnyebb betanítani. Egy rövidke ideig a háborús időkben a járművezetés meglepően nőies szakma volt.
A háború leghíresebb mentősofőrje maga a jövendőbeli királynő volt. Minden készen áll. Jöhet az igazság pillanata. A 3 napos kemény munka eredményes volt. A szénüzemű jármű beindult. Már csak el kell vinni egy körre. Ígéretes! Nehéz kormányozni. Vigyázz, került ki! Óriási súlyt pakoltunk rá. Bevallom, Peter, ez hátborzongató. Nem lesz sebességi rekord a háborús Angliában, de nagyon izgalmas. Fognom kell az ajtót, hogy ne nyíljon ki. Ezt a járművet most már szinte bármire használhatjuk a farmon. Az üzemanyagtakarékos jármű isteni áldás volt. Emeljük. Állatszállításhoz. Ott maradsz vele? A kis mázlista megy a lányokhoz. Takarmányelosztáshoz. A mentő jó szolgálatot tesz a takarmány kiosztásban. Sőt, még főzéshez is. Gyere, Ruth, hozzuk az ételt! Ne pazaroljuk a hőt! Szabadtéri sütögetés egészen másképp. 1, 2, 3. A serpenyő. Fantasztikus. Nem sok kocsin lehet vacsorát főzni. Egy húskonzerv, néhány tojás és egy karé kenyér. Alex, vacsi! Mennyei élvezetek. Csak pirítsd át egy kicsit. Gyerekkoromban utáltam a löncshúst, de most oda vagyok érte. Tiszta hülye voltam.